Jó napot kívánok! Ön Noémi, én pedig Réka vagyok, a Széchenyi István Szakközépiskola és Gimnázium 11. N-osztály tagjai. Ezzel a videóval szeretnénk népszerűsíteni az irodalom szépségét. Mit jelent számunkra az irodalom? Szépséget, Ábrándozást, művelődést, kötelezettséget, kultúrát, filozófiát, szórakozást, érzelemkifejezést, izgalmat, elmélkedést, tudást, tanulást, gyönyörködtetést, olvasást, elmélyülést. Mit gondoltak az irodalomról? Hogy mi megy az órán, meghallod-e nótán, kis osztályom mindenkor, minden leckében magad, órán nagyon lelkesek, Miki néni nevelnek, olvassunk és ez alatt, megismerünk szavakat, ő a kedvenc tanárunk, ez a kedvenc tantárgyunk, elmélkedünk, nevetünk, irodalom kell nekünk, jól érezd meg, hallgatunk, ez a vers mi hallható. Azt gondolom ez a tárgy, legfontosabb semmi más, megszeretni, olvasni, s tanulni vagy olyasmi. Fontos nekünk ez a tárgy, melyben magára talál. Minden egyes kis diák, így nem vétetnek hibát. Itt a vége, hallgató, most már tudod miről szól. Kicsi dalunk elmondta, mit is jelent számunkra. Az irodalom jó munka, ezt tanuljuk régóta. Miki néni aranytalált, nála jobban nem találsz. Milyen művészeti ággal párosítanátok az irodalmat? Utánosan szállókasan, igen Pistályra csalogos, csalogos. Tanárnő szerint hogyan értelmezzük az irodalom szépségét a mai világban? Nos, hát véleményem szerint az irodalom szépsége talán a mai korosztálynak, akiket én tanítok, a szavak erejében rejlhet. Tehát, hogy milyen ereje van azoknak a kifejezéseknek, amik eltérnek az átlagtól, és hogy hogyan lehet dolgokat másként mondani, hogy rácsodálkozzanak arra, hogy hogyan lehet gondolatokat megfogalmazni azon kívül, ahogy egy átlagember megfogalmazza.